A Magyar Televízió nagyszabású showműsor keretében kereste azt a magyar előadót, aki büszkén képviselheti Magyarországot az Eurovíziós Dalfesztiválon idén májusban Bakuban. Két elődöntő után a Compact Disco Sound of Our Hearts című dala győzedelmeskedett, így az elektronikus együttes indulhat Azerbajdzsánba a fesztiválra. Igazából 2008-ban találkoztunk először így hárman, és az egy augusztusi gyönyörű nyári nap volt, és az első nap meg is született az első dalunk vázlata, ami most Fly or Die néven fut, és rá egy olyan másfél-két évre Attila csatlakozott a csapathoz. Azóta megjelent két nagy lemezünk, így gazdagabbak lettünk egy fonogramdíjjal, amivel nagyon büszkék vagyunk, mert ez egy szakmai díj volt, és az még a kb. Két éves volt a zenekar, úgyhogy ez egy nagyon nagy öröm volt számunkra, hogy a szakma így értékelt az addigi munkánkat. Legsikeresebb remixünk, amit a Holdviolának készítettünk a Bánat utcából, és az egy óriási nagy klubsláger lett, szóval azt tudom mondani, hogy Magyarországon első körben talán onnan ismerték meg azt a nevet, hogy Compact Disco, és nem biztos, hogy tudták, hogy egy zenekarról van szó. Ezt követően remixeltünk Ákosnak egy dalt, ami szintén nagyon sikeres lett, és most újra az Ákos új lemezére készítünk egy remixet, illetve ami az egyik legérdekesebb munkánk az, hogy Zoránnak is készítettünk remixet. Igazából nem is tudtuk először, hogy fogjunk ehhez hozzá, és aztán így nagy meglepetésünkre a Magyar Televízió úgy döntött, hogy egy ilyen jelölő showműsort csinál hozzá, és hát nagyon jó érzés volt már abba bekerülni. A Sound of Our Hearts, azaz a Szívünk hangja című dal az összetartozásról, az egymásra figyelésről szól. A videóklip megtekinthető az interneten, valamint bárki csatlakozhat a Compact Disco Facebookos csoportjához. Az együttes tagjai pozitívan vélekednek az előttük álló megmérettetésről, és számítanak a vajdaságiak szavazatára.